A napokban vehették birtokba a diákok a Hőgyes Endre Gimnázium új természettudományos laborját, ennek kialakítására, valamint kísérleti eszközökre, munkafüzetekre 250 millió forintot nyert az önkormányzat. A korszerű labor ünnepélyes átadóját május 14-én tartották. A soros és a párhuzamos kapcsolást is tanulmányozhatják a diákok a gyakorlatban az új természettudományos laborban, a Hőgyes Endre Gimnáziumban. Az új labor Hajdúszoboszlón 4 általános iskolája mellett a környékbeli általános iskolák természettudományos oktatását is segíti azáltal, hogy lehetőséget nyújt az itt tanuló gyerekeknek, hogy ellátogassanak ide. A természettudományok iránt érdeklődő diákok számára pedig vonzóbbá teszi a gimnáziumot. A támopos pályázaton nyert 250 millió forintból nem csak új labort alakítottak ki a gimnáziumban. Kísérleti eszközöket tartalmaznak, szakmai fejlesztés is része a projektnek, tehát olyan labor, munkafüzetek és tanári segédletek készültek el, amelyeket majd a nagyon szépen megújult természettudományi laborban fel tudnak használni a kollégák, illetve az ezzel kapcsolatos továbbképzési lehetőségeket is tartalmaz. 2012 nyarán, júniusában történt a pályázat beadása. Első körben tartaléklistára került, és 2013. november végén kaptuk meg az értesítést, hogy mégiscsak van lehetőség ennek a csökkentett pénzügyi támogatással, ugyan, de van lehetőség a támogatására. Ez ugye az előző uniós 7 éves pénzügyi ciklusból finanszírozott projekt, ezért ugye ennek most 2015 végéig le kell zárulni pénzügyileg is mindenképpen. Elég későn, 2014. júliusában történt a támogatási szerződés aláírása. Emlékeztetni szeretnék, hogy tavasszal ugye parlamenti választások voltak, és a hivatalok ebben az időszakban lassabban dolgoztak. Így tehát nagyon kevés idő marad a projekt szakmai megvalósítására, tehát egy nagyon feszített ütemben kellett és kell dolgoznunk, de bízom benne, hogy sikerül ezt teljesítenünk, és a projekt indikátorai teljesítve egy szakmailag és pénzügyileg is sikeres projektet zárhatunk le. Nagyon nagy nagyítóval lehetne keresni itt a térségben, de talán országosan is még egy olyan gimnáziumot, ahol ugye 2010-ben egy közel 500 milliós, most pedig egy közel 250 milliós beruházás valósul meg. Úgy gondolom, hogy nagyon nagy lehetőséget kap a gimnázium, bízom benne, hogy jól fognak tudni sáfárkodni vele. A természettudományos labor ünnepélyes átadóján Bodó Sándor a gyakorlati oktatás fontosságát hangsúlyozta, és hiánypótló támogatási lehetőségnek nevezte a pályázatot. Amikor ez a pályázati lehetőség megnyílt, az ország számtalan középiskolája beadta a pályázatot, és nyilvánvalóan egy nagyon-nagyon éles verseny volt. Az első körben, hogy elhangzott itt a megnyitó során is, egyébként a kiváló színvonalú pályázat nem kapott támogatást, tartaléklistára került, aztán sikerült még néhány olyan indokot találni, ami mindenképpen lehetővé tette, hogy megvalósuljon. Nagyon fontos volt az is a pályázatban, hogy nem csak ilyen tartalmi megújulásról volt szó, tehát nem csak arról, hogy megújul az épület, vásárolunk belőle új eszközöket, új felszereléseket, bár ez egy rendkívül fontos dolog, hanem a szakmai munkaközösség is egy olyan színvonalú anyagot tudott összeállítani, ami mindenképpen méltányolható volt. Néha van olyan érzésünk, hogy megvan minden, csak éppen a lélek hiányzik belőle, hát itt az sem, itt az is benne van, a helyi szakmai közösségnek a szakmai öntudata, illetve az a vágy, hogy ezt a képzést, ezt a lehetőséget a gyerekek számára minél színvonalasabbá tegyék. Az átadón Sóvágó László polgármester bevallotta, hogy a természettudományos tantárgyak sosem tartoztak a kedvencei közé, a diákokat azonban arra biztatta, hogy az új labor nyújtotta lehetőségeket használják ki. Egy természettudományos labor átadása az olyan ismereteket juttathat el a diákokhoz, amelyekkel bevallom őszintén én soha nem rendelkeztem, de gondolom lehet a kémiát, a fizikát és egyéb természettudományos tantárgyakat is szeretni, és én erre is biztatnám a jelenlévő diákokat, és ne hívnessék, hogy a polgármester itt két mondatban mit is fogalmazott meg. Remélem, hogy mindazoknak, akik élvezik ennek a létesítménynek a hasznait, azokban ez öröm fogalmazódik meg.
magasabb szinten, gyakorlatiasabban tanulhatják a természettudományos tantárgyakat. Gondolom, hogy ez a tanároknak, biztos vagyok benne, jó a diákoknak. És hát az előbb arról is beszélgettünk, hogy a gimnázium viszonylag nagy területekről vonz diákokat, és akkor reményeim szerint nem csak a hajdúszoboszlói diákok oktatása folyik majd jobb körülmények között, hanem egy kicsit a tágabb környezetünk is. Sóvágó László polgármester az ünnepélyes átadón arról is beszélt, hogy a város számára fontos, hogy minél több diák jelentkezzen a Hűgyesendre gimnáziumba. A Hajdúszoboszló jelentősége nem csak az idegenforgalomban kell, hogy megmutatkozzon. Mi az oktatás nagymértékű átalakítása ellenére is azt szeretnénk, hogy egyben ez egy ilyen oktatási centrum is legyen. Az élet is színesebb, ha fiatalok is lakják, élik ezt a várost. Öregbítik a város hírnevét, hogyha ezt sikeresen elvégzik ezt az iskolát, és később az életben nagyot alkotnak. Tehát nem lehet közömbös számunkra, hogy a Hűgyesendre gimnázium sikeres vagy sem. A mostani beruházással a sikerhez minden adott, a gyakorlati oktatás által várhatóan sokkal több diákkal lehet majd megszerettetni a fizikát és a kémiát. Azért fontos ennek a gimnáziumnak, meg általában a nyertes pályázóknak, mert olyan kísérleti eszközök birtokába jutnak a gyerekek, amikor ők maguk megélhetnek élményeket. Fizika szakosként a kréta fizika nem igazán jelent a gyerekek számára élményt. Az, hogy ők maguk végeznek kísérleteket, ez egy magasabb színvonalat fog képviselni, és remélhetőleg sokkal több gyerek fogja választani a földrajzot, a fizikát, a kémiát és a biológiát, hiszen ezekből a tantárgyakból sok szakemberre van szüksége az országnak, és pillanatnyilag az óraszámok, amelyekkel ezeket a tantárgyakat tanítjuk, eléggé mostohák, a körülmények is mostohák, és ezek a programok lehetővé teszik azt, hogy megújuljon a természettudományos oktatás. Reméljük, hogy így lesz a Hűgyes gimnáziumban is. Körülbelül a negyedénél tartunk a programnak, és a visszajelzések alapján a partnerintézményekben tanító kollégák és a diákok visszajelzései alapján mindig élménydúsan mennek haza, tehát reméljük, hogy hosszabb távon majd sok gyereket fog ide vonzani, jó tanulókat, és ezáltal a gimnáziumnak a tanulmányi színvonala fog emelkedni. Múlt hét csütörtök óta folynak az órák, és minden intézmény tanulói már egyszer megjelentek. Az elkövetkező hetekben többször is fognak jönni, különböző kísérleteket fognak végezni, és ahogy említettem, az eddigi benyomásaik pozitívak.